Ez a videó azoknak szól, akik 5 éven belül olyan házban szeretnének élni, amelynek nem lesznek havi számlái és egyéb költségei. Igen, null energia, öko, tehát önfenntartó házakról beszélünk. Ezek sok esetben több energiát termelnek, mint amennyit fogyasztanak. Régen azt mondták, hogy a levegőnél nehezebb tárgy nem repülhet. Aztán nem sokára megjelentek a repülők. Mondhatnánk, hogy egy ház nem termelhet többet, mint amennyit fogyaszt. De amennyiben te az az ember vagy, aki az élet minden területére ellenőrzést szeretne gyakorolni, akkor van egy tervünk a számodra. Gondolj csak bele, milyen érzés lenne az, hogy sem neked, sem pedig a gyerekeidnek nem kell majd fűtés, villanyszámlát és vízdíjat fizetnetek soha többé. Vagy esetleg egy jelképes összeggel kell majd hozzájárulnotok a hónap végén. Ezek a nullenergia házak, igen. Nem csak saját családunkat, hanem néha napján még a szomszédunkat is elláthatja többletenergiával. Hisz a ház biztosítja a családunknak, a rokonainknak, talán még közeli barátainknak is az első osztályú bioételt. Gyermekeink friss gyümölcsöt, zöldséget, halat vagy rákot ehetnek, anélkül, hogy el kellene mennünk bevásárolni a biópiacra. A házzal szimbiózisban élő föld alatti tó megtermeli az ételt. Sokkal többet, mint amennyit valaha is el tudna fogyasztani a családod. Mindezt többnyire ingyen és automatizáltan teszi. Nem kell gyomlálni, nincs gaz, nincsenek élősködök, így permetezni sem kell. Akármennyire is hihetetlenül hangzik, a növényeket nem kell termőföldbe ültetnünk, csak kövek, sziklák közé tesszük őket. A gyökereik egyenesen a levegőből veszik fel a tápanyagot. Igen, jól hallottad, nem lesz sok dolgunk, minden automatizálva lesz. A legnagyobb munka leszüretelni, begyűjteni, az asztalra tenni az aznapi friss bioételt. Mielőtt bemutatnánk, hogyan is működik ez, mondunk pár szót magunkról. Szerintünk mindenkinek joga van egy nagyobb otthonra. Mindenki megérdemel egy szebb, egy tágasabb otthont. Ahogy a honlapunk neve is mutatja, mansion. Azaz egy nagyobb ház, ahol a családtagok együtt vannak, és mégis megvan a privát szférájuk. Mindnyájan szeretjük azokat, akik haladnak a maguk útján, a sokaságtól távol. Egy olyan házról van szó, amely megáll a saját lábán. A honlap is innen kölcsönözte a nevét. Mansion. Ugye szeretnénk, ha a gyerekeink az őserdő mélyéhez hasonló, kristálytiszta levegőt lélegeznének be. Legalábbis addig, míg otthon vannak. Akkor is, ha ez a ház egy szennyezett főváros központjában található. A föld alatti tóban, illetve a házban tiszta lesz a levegő. Szeretnénk ellátni barátainkat és a rokonságot ingyen előállított és friss bioétellel. Megtehetjük. Ez frissebb és egészségesebb áru lesz, még a biopiacon kaphatónál is, és tegyük hozzá azt is, hogy olcsóbb. A honlapon lépésről lépésre bemutatjuk, hogyan tudod megépíteni a luxusházad prémium anyagokból, és mindezt akár a segítségünk nélkül is megvalósíthatod. Többek között bemutatjuk, hogy ezek a házak miért élik túl a hagyományos téglaházakat, illetve például a kanadai könnyű szerkezetű épületeket. Gyerekeink és unokáink az idő múlásával csak kisebb javításokat kell majd elvégezzenek. Megmutatjuk, hogyan tudod levinni akár 20-40 Celsius fokkal a hőmérsékletet ingyen.
Nem kell majd befektetned egészségtelen légkondicionálókba, vagy komplikált műszerekbe, amelyek légúti és többféle megbetegedést okozhatnak hosszú távon. Hisz ami nincs, az nem is tud elromlani. Bármilyen meleg is legyen odakint, a benti kellemes hőmérsékleten úgy fogsz aludni, mint egy gyerek. Megmutatjuk, hogyan építhetsz egy hatalmas luxus üvegfalat 20-30 ezer eurós költségvetés helyett úgy 10 000 euróból. Az üvegfal segítségével fűtöd majd a házat, sokszor díjmentesen. És akkora lesz az üvegfal, hogy a kint összemosódik a benttel. A tartószerkezet alig lesz észrevehető. Nem érzed majd magad egy lakásban. Közel leszel a természethez, a 4 évszak beköltözik a szobádba. Miközben mosogatsz, úgy fogod érezni, mintha kint lennél a kertben, a ribizli bokrok között. Akár több 10 000 eurót spórolhatsz. Az ilyen ajtók és ablakok beszerelésével több 10 000 eurót is megtakaríthatsz. Szó szerint több 10 000 eurót. Az ajtók kivitelezése nem tart többet pár napnál. Ennek több 100 évet is ki kell bírnia. Nagy a terhelési képessége, még egy kis elefánt is nekidőlhet, az sem okoz problémát. Egy hagyományos ház költségvetéséhez viszonyítva a húzalokon, illetve vízvezetékeken már megépítéskor hozzávetőlegesen 20-30%-ot takarítunk meg. És a jó hír még csak most következik. Amennyiben valamilyen okból kifolyólag az áramvezetékeket idővel át akarjuk helyezni, akkor ezt percek alatt meg tudjuk oldani. Csőtörés esetén nem keletkezik majd nagy kár, nem fognak szétázni a falak, nem fog lemálni a festék. Egy délután alatt az összes vízvezetéket és áramhuzalt ki lehet cserélni. Bármikor mindent át tudunk rendezni apró pénzből. Nem keletkezik por, zaj és piszok. Nem kell újra festeni vagy újra csempézni a lakást. Még a festményeket sem kell leszedni a falakról. A szőnyegek is maradhatnak a helyükön. Felejtsük el a faltörést, festést, csempézést. A munkások látogatásától is megszabadulhatunk. Percek vagy órák alatt megoldódik a káosz. Nem vesz heteket igénybe a probléma kiküszöbölése. Sok pénz helyett a teljes újítást vagy javítást meg lehet oldani pár 100 euróból. Hihetetlennek tűnik, de nem az. A honlapunkon pontosan leírtuk, hogyan tudod ezt véghez vinni. Tűz, betörők, kisebb árvizek esetén a ház a legbiztonságosabb kategóriába sorolható. Mindennél fontosabb a gyermekeink épsége, biztonsága. Legfőképpen akkor, amikor nem vagyunk otthon. Ezek a házak megelőzik a katasztrófákat, illetve legtöbbször helyben megoldják a bajt, és ehhez nem kell a lakásban tartózkodnunk. Így nem lesz szükség tűzoltókra. Nem kell azért imádkozni, hogy hamar ideérjenek, és nem kell örüljünk, hogy csupán félig égett le a ház. Egy ilyenfajta tragédia után kezdhetnénk az egész építkezést előről. Járhatnánk a biztosítóhoz hónapokig. Ez sokak rémálma. Arról nem is beszéltünk, hogy személyes tárgyaink, ruháink és számítógépen lévő adataink, a családi fényképek és üzleti dokumentumaink is odaveszhetnek. Null energiaházak okosak is. A betörők ellen is hatékony megoldást kínálunk. Ezt itt nem szeretnénk részletezni. A honlapon minimálisan érintjük a témát és az irányvonalat. Ezeket a prémium házakat
olyan helyeken is el tudjuk helyezni, ahova más nehézkesen tudna építkezni, vagy legalábbis egy vagyonba kerülne. A ház felépítésének köszönhetően mikroszkópikus vonalon is sokkal-sokkal hatékonyabb, mint a téglaházak. Igencsak jól bírják a földrengéseket. Ezeknél a modelleknél nincs szükség kézművesítésre, így a házat bárhova fel lehet építeni. Ezáltal a birtokot olcsón megvehetjük. Egy hatalmas földterület esetén nem lesznek kíváncsi szomszédaink. A telekár különbözetből megengedhetjük a prémium modellt. Továbbá megépíthetjük a föld alatti tavat, amely ellát első osztályú bioétellel. Lakhatunk egy dombtetőn, ahol sokszor ingyen kapjuk az áramot a mikroklímának köszönhetően. Esténként barátainkkal vagy a családunkkal borozhatunk a tökéletes kilátásban gyönyörködve. De építhetünk lápvidékre is, a vadkacsák mellé. Itt aztán tényleg nem lesznek szomszédaink, csak a természet. A ház extrém időjárásra van megtervezve, mint például a homoksivatagok, borneói konstans esők és norvég hóviharok. Ehhez képest a magyarországi időjárás és klíma gyerekjáték a ház számára. A zéró energia ház alapelve az, hogy bárhogy kinézhet. Beboríthatjuk különböző anyagokkal. Lehet kicsi, lehet nagy, modern vagy klasszikus. A teljesítmény viszont jócskán változik a forma függvényében. Mennyibe kerül egy ilyen ház? Jó kérdés, hisz sok minden a tényezőktől függ. Hogy hol van megépítve, hogy mekkora, hogy néz ki, mivel van borítva, mennyire okos ez a ház. Napos környéken van, vagy szeles helyen, hogy van-e patak a közelben. Te mit szeretnél látni, miközben végighajtasz az autóval a környéken, leparkolsz, végighaladsz a ház mellett, majd leteszed a bevásárlószatyort a konyhaasztalra. Nagyon fontos elmondani, hogy a házak maguk nem sokkal haladják meg a normális házak árát. A különbség az, hogy a végeredmény luxus élményt nyújt, habár a házak ára a luxus házak árának a töredéke, és ezt biztosan állíthatjuk. A honlapon megosztunk néhány részletet arról is, hogy ez miként lehetséges. Azokkal az ötletekkel, amelyeket a honlapon találsz, a leendő házépítésnél több 10 000 eurót takaríthatsz meg, te és a családod. Spórolj több 10 000 eurót már csak a honlapunk segítségével. A rövid és hosszú távon megtakarított pénzt költsd inkább a családodra, vagy nagyobb házra, amely fenntartja önmagát, de költheted utazásokra is. A házak felépítése gyors lefolyású. Az építkezés elkezdése után 2 hónapon belül, de legtöbb 5 hónap múlva be is tudsz költözni. A megoldásaink angol nyelven állnak rendelkezésedre. Folyamatban a magyar nyelvre történő fordítás. Amennyiben tetszik az ajánlatunk, oszd meg barátaiddal, illetve vedd fel velünk a kapcsolatot egy sokkal szebb és ígéretesebb jövő érdekében. Ne hagyd ki ezt a lehetőséget, és jelentkezz most!